Sziasztok, én Mesek Tárky82 és elkezdtünk a következő videóhoz, amelyben a Skype EV2-es szerver vagyunk, és nagyon szépen köszönöm Patriknak, hogy küldött nekem forintot az örökség királyrangra, nagyon szépen köszönöm neki. És ott vannak Ködörnél, de mindegyik tímes, szóval nekik nem megyünk. És most nincsen mentőm jelenleg, szóval így fogunk most lóflálni, mentő nélkül, azért persze egy jó pillanat van, nem hogy valami jó legyen. Most vagyunk fent, bőven. De nem túl sok a tímes. Nem a Bashix. Ja. Azok a csajba, őt nem bántjuk. Patrik. Hát, ott van egy defa bázis egyen, most azért kell a kill. Ne menjél el, ne menjél el. Az igen szomszéd arat. Te meghalsz. Tik. Nem kell nekem jönni. XX Rival XX. Jó, te meghaltál. Ott van egy gyerek. Na. Meghalt. Hát. Mi is legyen annyira kopott a zsisim. Ezeket pedig kidobom. Jó. Ezt ide kell inni. Jó, így be most. Hát jönnek a defák eléggé. Így jó lesz farmolni. Egy kis lóvét. Az a Vipera, Kepi. Hoppa. Ott van újra még egy defa. Hát az volt diás sehol, srácok. Ez a baj. Hát az a Blashix meg bubi. Nekik, nem megyünk nekik. Megkezdem Blashix-től. Blashix 1v1. 0 pót. Vagy lemegy egy gyorsan oda. Harcolni azokkal. Beliszok még egy erőt. Hello. Megjöttem. Lekopott a gyerek. Az meghalt. Per potion. GG. Jó. Az igen! Mi ez az i? Az igen! Az... Hoppá, nem ezt akartam. 1, 2, 3. Az igen, ez az i megy a chestbe, azt tuti. Az igen. Az igen. Ja, inkább gyorsan bemegyek spawnra. Ez kész. A szomszéd az motorozik. Ó, az igen. Per potion. Kell nekem 2 speedecske. Hát vagy inkább 3. Stackelt aszi, azaz. Van inni. Most... ha helyet kell varázsolni, ezt kidobom. Hát a stackelt aszi, az mindig jól jönne. De most nem jön jól, ezt az észimot most kiveszem. Már is bubi. Inni. Ez milyen erőt? Öcsém. Ezt kiveszem az erőkettőt. Vagy csinálok egy olyat, hogy... Mit vegyek még ki? Jó, még egy éjsimot, azt így... Oksa. Gyertek. Gyertek, falu 1v1. Hoppá, gyertek falu 1v1-ezni. Akkor per potion. Tudom, hogy meg fogok halni, de nem baj. Szóval mi van egy percig erőm. Ezt legalább van egy killünk, srácok, ami tök jó. Jó van. Akkor ki legyen az első tesztalany. Patrik, jó van. Most nem CPS ezek ellened. Nem vagyok olyan. Ne, Vipera! 1v1 van. Vipera, ne.
Először én a taszit. Na. Na. Mert Patrik. Szóval lejár az erőm. Akkor beiszok még egyet. Akkor menjen. Inkább bekapcsolom a CPS-t, mert látom, ilyen Prot 4-es setben vagy... Ha jól látom, akkor full encs is. Nekem pedig van egy sima diaszettem. Úgyhogy inkább CPS-sel harcolok. Bakker, milyen kombót levert, meg fogok halni. Jó van. Ilyen tényleg meg fogok halni. De nem nagy baj lesz. Van szettem. Szegény Kepi. Én is mind meg szoktam ütni valakit, amikor PvP-zek. Mint például most Kepit. Hát lejárt az vilám. Hát jól van. Befagyott. Meghaltam. Nagy mázli. Spin nélkül nem tudok játszani, ezt tuti. Inkább egy speedet jobban járok. Aha, lekoptam, jó van. Jó van. Ó, pakker, csak egy gatyám van pluszba. Jó, meghaltam. Nem baj, GG. Azt mondja, akkor legyen mondjuk ez a Giant. Ez a szettecske. És már is van helyem. Akkor még egyszer kimegyünk, srácok, aztán szerintem vége van a videónak. Oksa bubi. Falu. Akkor menjünk vissza faluba harcolni. Aztán Viperával is harcolok, és aztán szerintem most már tényleg vége a videónak. G-bubi. Nem, Patrik nem. Álljál majd videón kívül. Na. Akkor menjen a harc. Meg fogok halni, azt tuti. Nagyon viszi a HP bubi. Júj! Tényleg meg fogok halni? GG. Visszaadom. Azt mondja, hogy Giantet nem szedtem. Pedig volt Bubinak egy Giantje. Patrik, még nem. És kidobja, öcsém. Jaj. Hé, mi van? Összekarol, srácok. Öcsém. Jól van. Jó, most Kepivel fogunk akkor egybeegyezni. Oké. Milyen kard? Sima Giant. Most egy kittankban fogunk egybeegyezni. Vagy lehet, hogy felkap egy diaszettet. Nem, tankban jön, vagy inkább ilyen hadúrféleség kb. Oké. Most figyelni kell, mert hogy ugyebár tankban eléggé gyorsan fogja vinni a HP-mat. Főnök, te meghaltál. Jó van. Ez az darálmazó és srácok, félek. Jó van. Megy akkor az 1v1. Van. Legyőzött Kepi. Úristen! GG. Mennyi speed, te jóságos atya, úristen. Jó van, visszakapom a diaszettet. Híd alá adom. Te jó ég. Akkor utolsó harc, Viperával fogunk harcolni.
Menjen a harc. Nagyon tudja, hogy el fog engemet felni, de nem baj. Majd megvárom, hogy OP-zzon, és jön, ő is megvár engemet. Ez jobb, mint én, azt tudom. A Zsolti. Na, alig tudom megütni, nem baj, srácok. Kettő hullás lesz idáig, nem baj. Az, hogy az én szeretem alapból kopott volt, de nem baj. Ah. Júj! Menjen tovább a harc. Lekoptam. Jó van, gyors végem lesz, úgy tűnik. Jön 200-as volt a sisim kb. Nem baj. Jön, gyorsan beopézok még egyszer. Jön, hol van? Hoppá, bocsi Top Girl, nem direkt volt. Befolyt a kép! Júj! Hol van? Vipera. Lekopott, azaz lekopott! Most kéne elingőznöm. Júj! Léci! Ne, léci még, ne! Júj! Bakker! Nem baj. GG. Hoppá, 3 GG-t írtam. De ügyes vagyok. Na de jól van, srácok, ennek a videónak itt vége, hogyha tetszett, akkor lájkjátok, és iratkozzatok fel. Én Mester 2 voltam. Sziasztok!